Fölhívjácsuk, kérem. Nem jön, Mikor. Elindulsz már megint. Mire egészen bocsátani, de csak egyszerre vagyok Pesten. Meglátsz itt az egész városon. Ott mi az utcára értem, elfelejtettem, hogy hívják a fűszeres. Szabó. Szabó, hát nem fűszeres. Szabó, de fűszeres. Szabó, a neveke fűszeres a mesterséget. Éppen van, hogy téged okosnak hívnak, és egy trampli vagy. Nézd, mert éppen van dolog, mint hogy elpattanok egy lóra, megyek 3 lépést. Nem, hát ez nem egész olyan. Hát szóval megértetted? Igen, főszakás. Hát szóval hogy hívják a fűszeres? Trampli. Ejteni. Meg se érdemli. Filipin, te viszed a körítést, Zsors, te szervírozod a pecsetét. Tessék, Filipin. Én már... Hiába van a vitamin. Na, hát kíváncsi vagyok, mi lesz ma megint ebédre. Rántott csirke, uborka salátával és túrós csusza. Már megint ez a unalmas rántott csirke, uborka saláta, túrós csusza. De szamát, tudod te, hogy mi az egy igazi túrós csusza? Tudod te egyáltalán, hogy miért hívják az csuszának? Miért? Na látod. De azt nem kell enni. Az ember csak ráteszi a nyelvére, és magától lecsúsz. Na jó, de nem 3-szor egy héten. 7-szer egy héten. Ami jó, akkor semmi sem sok. Persze, ti gyűlhesek, akik folyton csak magatokba haigáljátok az ételt, nem esztek, ti zabáltok. Nálam az étkezés a szertartás. Hogy lehet az, hogy nekünk rántott csirke van, és a grófiknak csak hírs? Jaj, és fiam, nekik rosszul meg. Mondd el, mi van abban a bankkölcsönnel, Florentin? Nem kapjuk meg azt soha, ez a dombai csak széthívja az öreget. Hogy nem lehet egy rendes bankkölcsönhöz hozzájutni. Hát, hogy a grófiknak olyan rosszul megy, akkor miért megy ilyen jól a személyzet? Nem, itt takarékosan élünk. Majd csak mutatja meg a személyzeti raktást. Tessék! Nem hiszem. Hogy jutott ehhez a személyzet? Nem okosan kell beosztani a konyhapénzt. Ez csalás. Na, most jobb. Bizony, édes Jacskám. Magát így nagyon sokat kell tanulnia, hogyha mi pályánkon boldogulni akar. Jegyezze meg magának, hogy hűséges alkalmazott csak az, aki a gazdájával mindenét megosztja. Az ő szivarja a mi szivarunk, az ő likérje a mi likérünk, és az ő feketéje a mi feketén. Hát még a pénz kis úrra. Igaz, Zsoros, újságot a fel. A gróf elment vadászni kölcsönre. A grófné még haza se jött, a dára pedig épp most öltözködik, a klubjába készül. Magát reklamálja. Hány óra van közvetlenül? 8 múlt. Oda megy. Ne féljen, nem a maga bárójához, magának ajándékozott. Arcsa, adj ide a borsot. Igen, itt? Monte, makla. Ez bors, ez kávé. Szíveskedj megbocsátani, csak esetben vagyok. Ne tudjam, ne. Marcsa, egyre a pincébe. Igenis, főszakács úr, és mit csináljak ott? Nézd meg, hogy én ott vagyok-e. Hát megnézd. Na, gyeri. Mit küldtél ezt a lányt? Mert magának valami beszéde van én velem. Nekem magával? Főszakács nem kell. Főszakács, hová? Na nem munkázom már annyit, az Isten áldja, meg hogy azt az 50 pendőt is rendben van. Mi adjuk ki magának 50 pendőt? Apuska. Mi az itt apuska? Azt én nem tudom, nekem Zsolt azt mondta, hogy azt kell mondani, hogy apuska, és 50 pendőt kötje a markomat. Csak ennyit mondod? Ennyi. És mit tud még Zsorstól? Más nem tudok, mert más ő se tud. Igazán? Hát akkor mondja meg neki, hogy nem kell főszakács. De inos se kell.